Azt ez mi? A pofád, a pofádat, a pofád, a pofád, hey, a pofádat befogod, a pofádat befogod, a pofádat befogod, a pofádat Azt egy befogod, a ting, ennyit hallok a háttérben. pofádat befogod, a pofádat, anyádat. Vedd már elő, ke cigányfaszú, hát hány HP-jú? A cigány itt. Na végre már! Nyilas Misi. Elment fát vágni. Ha bazd meg, hát nem élem túl a csecsemőkort. Hú, bazd meg, ez jön! A kurva életbe! Hó, nem jó! A szövetséges velem úr, azt mi bajod van? They will reward the player that destroys a nearby barbarian encampment. Hát egyre tudok gondolni, de hát az... Ja. Hát az nem sok. Hát az nem sok. Na gyűn egy ha-ha hű. Én ezt meg tudom csinálni. Hú, de nagyon muzsika van itt. Így, hát csak így mondom neked, hogy közben védem a seggedet. Igazán kedves. Tőled. Ez kissé idegbe veszi. Anyád, Jennyt látod? Mit? Anyád. Lesz filozófia. Ezt így kipusztítottam. De ez, na ez mi volt? Bemész a Hallod? városodba. És jobbra tekintesz. Azul néztem balra. Hát de bazd meg, hát... Azt nyögdécsel. Szensuálisan. Az... Megjelenik Mário. De kurva boldog vagyok, 26-os boldogság. Mario. Várjál már, geci! Mi bajod van? Oh. Az bazd meg, azt te, ő mind megcsinálta. Látod ezt az encampmentet? A fish fölött? Nem. Akkor basszájba. No! Hát ott a gályában menj oda, az aprítsd. A brit. Mi volt? Az a brit. Ez a beszédkéstülenség. A magadat. Most ezt te még mindig fing vagy mit csinálsz? Én rád várok. Ja? Bassz meg. Hogy malmozol a faszoddal? Hát így olyan. Na, megjelent egy pikás. Meg egy ló. Hol? Hol? Egy ló. Ó, passzájba. Egy ló. Egy ló. Na tessék, kikaparom a lovat. Honnan? A körmemalom. Kicsi fikás. Kicsi fikás. Körbe való. Na, Roxford University, gyerünk. Hatalmas. Csókolgassd a levegőt. Jaj. Supra! Azt itt a Promised Land, bazd Az a meg. nagyapám, ahogy a budin nyomatja. Aki már megdöglött! Hát ő akkor nyomathatja. Nem úgy megtaláltam az új kontinenst. Azt hittem, hogy nagyapám a budit. Azt a kurva. Dögölj már meg! Úgy. Értem. Hogy? Azért álljál le most már. De jó volt, az nekem tetszett. Mi? Az a hányás, ez jó volt. Tudod mi kurva jó még? Na mi? Nézzél rá Panamára. Na várjál mindjárt. Mi van? Nagy vétel volt.
Ez a nagy vétel volt. Azt mondja, na. Fulladj már meg, cigár! Hosszan megnyomottával, rock'n'roll. Cucc! És még mi volt? Mi volt? Kérdezem, hogy ez már még mi volt? Indulata, csúcs! Basz meg. Hú, de rég fáradtam. Fáladtam. Most mi volt? Szerinted benyeljem Katmandut is? Hát valami mást is. Apát, faszát! Hát akár azt. Geci. Mindegy, te úgyse alszol, Hát én sem. meg úgyse tudok. Te se. Azt Mi a különbség, basz meg? mondom, hogy te úgyse alszol, azt mondja, én se. De neked az a feladat, hogy megítasd velem az utolsót se. Ha erőszakkal is kell a számba öntened. Pisáj bele. Érted?